Üdvözöllek benneteket ezen a felvételen. Egy hétvégi szerelmi jóslás. Mielőtt elmondanám azt, hogy mit üzennek a kártyák, felhívnám a figyelmeteket arra, hogy így hónap végén mindig megjelenik az ingyenes hírlapom. Ezt e-mailen keresztül megrendelheted, és automatikusan havonta megkapod. Minden hírlapban van egy bizonyos téma, egy asztrológiai előrejelzés, a szertartások időpontja, és minden hónapban van két kedvezményes jóslás, amikor választhatsz. Persze megrendelheted mindkettőt, egy jóslás asztrológiával együtt kedvezményesen. Csupán azoknak, akik megrendelik az ingyenes hírlapot. És most megnézzük azt, hogy mit üzennek hétvégére a kártyák. Péntek itt látható. Ez a kígyó jelenthet mellékutakat. Amikor döntések előtt állsz, és nem az egyenes útat szeretnéd választani, hanem úgy mellékúton közeledni valakihez. De itt a ravasz róka óv téged, és azt üzeni, ez most egy rossz döntés. A kígyó jelentheti a gyógyító erőt is. Lehet, hogy beteg vagy, vagy valaki beteg a családban, és ez egy nem jó gyógyító erő jelenleg, hiszen a ravasz róka azt jelenti, hogy fordíts ezen valamit, nem jó úton haladtok, hanem inkább próbáld észrevenni a virágcsokrot, tehát a természetből hozd a gyógyító erőt. Amit még a képek jelenthetnek, hogy te ezen a területen dolgozol, gyógyítással foglalkozol, és a munkahelyeden van egy hamis személy, ezzel az ajándékkal közeledik hozzád, de nem bízhatsz meg benne. Amit még a képek jelenthetnek, hogy van egy hamis nő a háttérben, vagy nálad, a te környezetedben, vagy nála, az ő környezetében, így szimbolikusan olyan virágcsokorral közeledik, olyan mézes, mázas, de nem hihetsz a szavaiban. Szombat az itt látható. Ez a kártya szimbolizál egy fát. És az jelenti a biztonság érzetét, ahol le tudsz gyökerezni. Ez lehet egy biztos munkahely, egy jó környezet, ahol laksz, vagy jelenteti a biztonság érzetét a párkapcsolat területén. Amit a fa még jelenthet, ugyanúgy, mint a kígyó, a gyógyító erőt. Hogy itt most az utakról van szó, és lesznek változások, döntések, ami a gyógyítást illeti. Az is lehet ugyanúgy, mint a kígyónál, hogy ezen a területen dolgozol, és itt az utak jelentik a döntéseket, hogy valamit szeretnél változtatni a munkahelyeden. Amit ez a fa még jelenthet, a növekedés, de a türelem, hiszen egy fának is időre van szüksége ahhoz, amíg gyümölcsözik, és nálad is időre van szükség arra, hogy most itt döntéseket hoz. Nem kell elsietni a dolgokat. Itt ez a kép jelenti a reményt, hogy itt lesz hamarosan egy új kezdet, és itt a csónak nem csak a reményre utal, hanem utazásokra, külföldi kapcsolatokra is. Az is lehet, hogy valaki útban van hozzád, meglátogat téged, nálad keresi a biztonság érzetét, ahol le tud gyökerezni. Vasárnap
az itt látható. Ezen a képen látható a szív. Ha egészségügyi témákról van szó, akkor az lehet egy szívbetegség is, de itt van a szerencse, a levegő eleme, a könnyűség, a mozgás, tehát gyógyulni fogsz, ha téged érint, vagy az az illető, aki beteg. Itt a szív természetesen utal szerelemre, párkapcsolatra is. Itt lesz a könnyűség, a kommunikáció, beszélni fogtok érzelmekről, vagy a jövőről, és itt a csillagok szerencsét hoznak. Amit a csillagok még jelentenek, az időt. A megfelelő időben, a megfelelő helyen lenni. Hiszen minden úgy lesz, ahogy a csillagokban ez meg van írva. És ez volt a hétvégi jóslás. Kívánok egy szép napot, nagyon sok szeretettel, Denderrel!